Dominik, és ez is benn van. Na nézzük, Varga Kevin, 54. perc. Az sem jön be rosszul, ott a csúsztatás, és Csontos lövöpött a gól! 2-1, Csontos ünnepel! Valaki még azért ott hozzáért, szerintem. Ez még jobban jön be, Baki nem tud fejelni, Csontos egyből lő! Gól! Ott van Csontos Dominik! Hát... Na nézzük akkor, Csontos vele szemben pedig Petrov. Csontos! Gól! 2-0! És megvan a 7. Csontos gól a szezonban. Akárcsak nyáron az edzőmeccsen, most november végén a bajnokin is Csontos berúgja a BVSC ellen a 11-est, és megvan a 2 gólos előny még fél idő vége. Na akkor 40. perc kezdete, Csontos Dominik magabiztosan nekifut, és ott a gól 1-1. Rajta volt Gyurián, de Csontos akárcsak eddig az összes büntetőjét, ahol van, ez is értékesíti, és kiegyen.